hadd beszéljünk azokról a helyzetekről, amikor az ilyen indítatásoknak nem engedünk, vagyis, hogy én fölülírom, és nem lépek hitáltal. Tehát kudarc, tehát először is meglépem ellene, azt mondom, hogy nem, én ezt most nem tudom, és megyek az én saját utamon, és utólag jövök rá, hogy nem jó, amit tettem, és akkor jön ez a lelkiismeret furdalás, meg érzed azt, hogy kudarc, tehát teljesen elveszíted az irányt, úgymond. Hogy lehet ezeket megélni? Ez is egy olyan pont, ami lesüllyeszt, tehát mélyre tudsz ezzel is menni, hetekig, napokig eszed magad, hogy de miért, de hogy, de hát már olyan régóta tapasztalod, vagy egyáltalán már kéne tudjad, és mégse tudod. Mit kezdünk ezekkel? Hát nekem a kudarcaim azok nem ilyen pillanatnyi kudarcok voltak az életben, hanem hosszú évekig tartó, fájdalmas periódusok, ezt így kell mondjam. Tehát a legelsőt, azt már elmondtam, a házasságomat. Most jön a következő legnagyobb kudarcom, ami az életbe történt, az a Hanna örökbevevése, mondhatnám, amit rettenetes kudarcnak éltem meg sokáig, és nagyon-nagyon mélyre vitt újra ez a helyzet, amikor avval a gondolattal küzdöttem, hogy tudom, hogy Isten akarata volt az, hogy örökbe vegyük, tudom, és tudtam konkrétan, hogy ő az, akit nekünk ki kell választani. Rengeteg tapasztalatunk volt ilyen téren. Tudtam pontosan, hogy róla van szó, tudtam pontosan, hogy ő az, akit az Isten, akit az Isten azt mondja, hogy ő az, őt kell örökbe vegyük, és akkor a nevelése folytán rengeteg hibát követtem el. Állandóan hibáztam az elvárásaimmal, tehát ugyanabba a szituációba kerültem vissza, sőt, fokozódott a probléma, az apuval való kapcsolatom és a Hanna helyzete, tehát komplikálódott az életünk, és a legnagyobb, legmélyebb pontra akkor kerültem vele, amikor meg kellett hozzam azt a döntést, hogy kiteszem itthonról. Tehát, hogy elküldöm. Kitettem, elkergettem itthonról, és akkor jött a lelkiismeret furdalás. Hogy te nem nevelted jól, a Jóisten rád bízta, elrontottad a nevelését, és még annyira önző voltál, hogy ahelyett, hogy megtértél volna, és magad mellett tartod, hogy bár jó hatásoknak legyen kitéve, te kidobtad a farkasok közé, hogy tépjék szét. Tehát ezek a gondolatok emésztettek. Évekig. Tehát rettenetesen mély fájdalmakon mentem keresztül ebbe a periódusba. Annyira ettem magam, hogy lebetegedtem. Nem a pánikbeteg, nem a lupusz jött vissza, azt azért elmondom. Nem, hanem egy lábfájást kaptam, rettenetesen fájt a bal lábam, a sarkom,
de olyan szintre kerültem, hogy apu éjjel kellett kitámogasson WC-re, nem tudtam egyedül kimenni. És ez mind fokozódott, és egyáltalán nem tudtam ebből a függőségi Gondolatmenetből. viszonyból menekülni. Értem. Tehát akkor nem értettem meg, hogy mi történik. Hát lelkismeretfurdalás, mély lelkismeretfurdalásom volt, hogy én egyből úgy magamra ismertem, hogy milyen gonosz vagyok, hogy a saját kényelmemért, vagy a saját lelki nyugalmamért, mert úgy képzeltem, hogy attól nincs lelki békém, hogy tehát ő a probléma. Tehát kint van a probléma, nem benn nálam. Tehát, azt meg kell oldani. És ezt meg kell oldani, persze, hát ha valaki egyfolytában borst tör az orrod alá, akkor az azt jelenti, hogy el kell távolítani azt a szemét. Tehát így gondolkozunk emberileg, mindenki. Mindenkikünk így Tehát, hogy el kell távolítani azokat a személyeket magunktól, akik rossz energiát bocsátanak ki, hogy beszéljünk a mai nyelvezeten. És hát ez nem igazából így működik. Az igazi megoldás nem ez. De szükségem volt erre a tapasztalatra is az életemben, hogy nagyon-nagyon sokat tanuljak belőle. A Jóisten nagyon kegyelmes volt hozzám ezen a téren is, és meg tudtam érteni én, hogy mennyire be voltam csapva akkor, amikor ezeket a döntéseket hoztam meg. Hiába mondta a doktor úr nekem, hogy hát vegyed lazán, csak szeressed, ne várjál tőle semmit. Ezek a szavak olyan abszurd hülyeségeknek hangoztak a fejembe, amit képtelen voltam meglépni. Tehát hogy lehet azt mondani, hogy csak szeressed, mikor úgy haragszol rá, meggyűlölöd azt a helyzetet, ami kialakult. Tehát nem lehet elfogadni valakit, aki úgy érzed, hogy állandóan keresztbe tesz neked. De így élted meg? Én így éltem meg, persze, így éltem meg ezt a helyzetet. És azóta nagyon sokat tanultam, és azért beszélünk ezekről a dolgokról, nem tudjuk visszavinni, a vonat az elmegy, és nem tudjuk helyrehozni ezeket a dolgokat az életünkbe, azokat a tapasztalatokat, ahol a csődöket, mert most arról beszélünk. Persze, ezért akarom, hogy lássuk, hogy akkor hogy a csődöket, amiken keresztül megyünk, s amit a mi bűnös természetünk, az én központoságunk, az önzőségünk hoz ki belőlünk, mert ez az egész csak az én önzésem miatt történt. Nem tudtam szeretni, mert nem úgy viselkedett, ahogy én tőle elvártam. Tehát az elvárások és az önzés. Tehát ez a kettő, ez mindig nagyon... Ez pusztítja a kapcsolatokat. Így van. És addig, amíg én nem jöttem rá arra, hogy egyedül velem van a gond, senki mással. És ha nem oldom meg, ha én egy személyt nem tudok elfogadni az életembe, egy személyt nem tudok szeretni, akkor igazából senkit nem tudok szeretni. És hogy amikor rá kellett döbbenjek arra, hogy az csak egy illúzió, hogy szeretni tudunk. Tehát, hogy nekünk abszolút nincs szeretetünk
minden, ami van, az csak egy önzés, egy hátsó gondolat, teszek valamit azért, hogy kapjak vissza valamit. Na, vele is ugyanez volt, hogy én mindent megtettem volna érte, De de vártál ha ő vissza nem valamit. nyújtotta nekem azt, amit én tőle elvártam, akkor begurultam. Tehát, hogy akkor dühös voltam rá. Amúgy szerintem minden szülő így éli meg a kapcsolatot a gyerekével, csak hogy ez még kényesebb volt, mert te úgy gondoltad, hogy hát ő valamivel többet kéne neked nyújtson, és nem nyújtotta, nem? Igen, meg hogy hálás legyen nekem. Igen. Tehát, hogy ezek olyan abszurd dolgok, ha az igazságba tesszük, tehát, hogy akkor világosan lássuk azt, hogy hát miért kellett volna ő hálás legyen nekem. Hát az egész, én is az Isten gyermeke vagyok, ő is az Isten gyermeke. Kinek az erejével nevelem? A Jóisten erejével. Tehát akkor kinek kell ő hálás legyen? A Jóistennek, nem nekem. Szóval ezek, mikor ugye az igazságba tesszük ezeket a gondolatokat, utána már olyan világos lesz az, hogy kell gondolkozni, és hogy mitől jöttek elő ezek a problémák. Hogy mi történt? A lábfájásod, most már nem fáj a lábad. Azt Nem tudom. fáj, 3,5 évig fájt a lábam, szünet nélkül. Tehát már azt is mondtam, hogy meg kell tanuljak élni vele, ez nem fog másképp menni. Ez amíg élek, velem fog tartani. És akkor a doktor úr segített megint az életembe, egyetlen egy kérdéssel józanított ki ebből az állapotból. Helyre tett. Igen, egyetlen egy kérdéssel azt kérdezte tőlem, hogy hiszem-e azt, hogy az Isten mindent tud és mindent lát. És hívő asszony lévén, hát ez nem volt kérdés, úgymond, csak gyakorlatilag nem tudtam én ezt úgy lehozni a gyakorlatra. Azt mondtam, persze, hogy a Jóisten az mindent tud és mindent lát. És azt kérdezte tőlem, és ha Jóisten tudta előre, hogy te el fogod rontani ennek a gyereknek a nevelését, akkor miért bízta rád? És akkor itt koppant nekem az, hogy a Jóistennek belefér. Az is, hogy én elrontottam a nevelését, az is, hogy ahhoz, hogy én tanuljak, meg Hanna is tanuljon, meg az egész családunk tanuljon belőle. A Jóisten, mivel annyira szeret minket, neki beleférnek ezek a görbevonalak is, az életünk görbevonalai is a tervébe, és én nincs ahonnan tudjam azt, hogy mennyire hatásos volt ez az én életemben is, ez a tapasztalat, ez a helyzet, meg a Hanna életébe is. Honnan tudom én, hogy a Jóisten nem csíszolja őt, csíszolta ezekkel a helyzetekkel drága kövé. És ki vagyok én, hogy eldöntsem, mérlegeljem, hogy ki milyen szinten van, vagy hogy kinek mi fér bele, vagy mi nem fér vagy bele hogy az ki életébe. Már esett, így van, így már nem van. lehet semmit se felőle. Így van. Tehát, hogy ezt megértve hálás voltam aztán nagyon a Jóistennek, és ha hiszed, ha nem, meggyógyult a lábam. Tehát 1 hét nem kellett, és úgy magamba szálltam, és bocsánatot kértem a Jóistentől, hogy ennyi éven keresztül én ilyen önmarcangoló gondolatokat tápláltam magamba, és hálás vagyok neki, hogy ő megszabadított ezektől, és ami a pozitív az, hogy a kapcsolatunk helyreállt Hannával. Nálam volt a gond. Nem nála, tehát nálam volt a gond. Tehát minden kapcsolatunk helyreáll, ha mi először rendbe rakjuk azokat. Így van. Tehát ha a probléma nálam van, én kell megoldjam azt a problémát. És ha én megoldottam a problémát, akkor már nincs egy probléma. A következő beszélgetésünkön szeretném, ha arról beszélnénk, hogy hogyan lehet megfékezni a gondolatokat, ha egyáltalán lehet-e
ilyesmit csinálni, és mi a megoldás, mi az a menet, amivel helyre tesszük, mert ugye beszéltünk ezekről az alapokról, hogy én az Isten gyermeke vagyok, semmi sem az enyém, a pénz, tehát hogy igazából egy gyakorlatias tapasztalattal szeretném, hogyha szemlélnénk, hogy is éled te meg, mikor jön egy ilyen helyzet az életedbe. Szeretettel maradunk veletek a következő beszélgetésünkig. Viszlát!